Sziasztok gyerekek, én Dafted Macska vagyok, és ez egy új videó lenne, amiben ezt a kis jószágot fogom bemutatni. Igen, fidget spinner. Igen, hozzám is elért. Igen, Magyarországra is elért. Igen, Újfértorra is elért. Nem nagy szám igazán, 1000 forint volt, de ennél többet nem is adnék rá, mert ja, 3 ilyen golyósapágy van az oldalán, ami pörög, ugye, azért csapágy, az is pörög, és van egy ilyen, nem tudom, hogy látszik-e, ilyen a közepén, ami forró. Igen. Ja. És igazából olyanoknak ajánlanám, akik szeretnek így babrálni, vagy idegesek, mert zsebbe is elfér, akár iskolatáskába, hátizsákba, oktatáskába, ilyenekbe, sporttáskába, oldaltáskába, tehát akárhol jó, ekkora összvisz, tehát hogy úgy, ja. Oké, figyelj, itt egy Top Gear üveg, plusz ez. Azért van különböző. És ki fogunk menni. És ki fogjuk próbálni. Örike. Maradjatok velem. Maradjatok velem. Addig is. Akkor kint is vagyok. Ja. Meleg van. Nagyon. Tehát most kipróbáljuk a törik. Ja. Most leraklak titeket valahova. Mondjuk ide. És ezt meg mondjuk lerakom ide. És itt a fidget spinner. Félek el fog törni ez, mert műanyagból van. Egy perc. Itt is vagyok, csak itt a szomszéd. Akkor az mi az? Mekkora hangja az? Mekkora hangja az? Remélem látszik. Látszott. Hogy egy fasz a hangja. Akkor itt a kis jószág. Először a hangja. Mi vagy? Szétvágta. És mit vitt ez? Fúj. Na, nem tudom, mit vitt. Ez nem törik. Poharat az biztos eltörik. Dani Channelnél megnézhetitek. És ja, ha várjál. Tetszett a videó, iratkozzatok fel, osszátok meg ismerősekkel, lájkoljátok a videót, persze, hogyha tetszik, és írjatok hozzászólásokat. Na.